Sziasztok! Ez egy gyors bejelentkezés lesz, csak azért jelentkezem be, hogy megmutassam nektek, hogy tegnap megjött első Mihi csomagom, ugye 2026-ban, milyen termékeket tartalmaz. Na kezdjük el. Ez egy kétfázisú arclemosó tonik, majd erről még lesz szó, egy olajos tonik, hogy miért is rendeltem. Ez egy lógesztenye gél. Ez nagyon jó a mikor ilyen nehéz lábérzés van, akkor, ha bekenjük, akkor nagyon jó. Mentolos, kámforos termék. Ez a termék véd az időjárás viszontagsági ellen, ugye különösen ajánlott ez érzékeny bőrűeknek, mindenkinek ajánlott egyébként, gyerekeknek, és olyanoknak is, akiknek vannak ilyen barna foltjai vagy szeplői, mindenképpen ajánlom a használatát. Ez egy intim mosakodógél, és van egy másik fajta is, mind a kettő fajtáját megrendeltem, mind a kettőt ismerem, mind a kettőt szeretem. Ezen kívül vannak itt ilyen törlőkendők. Ugye van ilyen bakteriális törlőkendő, ami ugye a baktériumok be is le tudjuk, vagy fertőtleníteni a kezünkről, hogyha éppen valahol vagyunk. Ez pedig szintén, hogyha elutazunk valahova, nagyon jó használható intim törlőkendő. Ezeket leteszem menetfél az asztalon. Ezeket a termékeket ajándékba kaptam. Az egyik egy sampon, másik egy balzsam, nem tudom, még nem használtam milyen. Ez egy alapozó, megmutatom nektek milyen a színe. Picit kinyomok. Nem tudom, mennyire látjátok, mindjárt kicsit el is kenem, csak visszatekerem a kupakot. Itt látjátok a kezemet. Ez egy kétfázisú szemspilla spirál. Ez a fehér része. Először ezzel kenjük ki a szempillát. És az azért jó, mert ez sűríti, és hosszabbítja is. Megápolja is. És a másik része, ez a rendes fekete spirál. És azért rendeltem ezt a kétfázisú lemosógélt, mert ez egy olajos gél, és ezzel könnyen letisztítható, mert ez a fehér rész, ezt nehezen lehet letisztítani, viszont ezzel meg tudjuk oldani nagyon egyszerűen és gyorsan, és kíméletesen. Van egy másik szemspilla spirál is, ez egy vízálló, nincsen vízálló spirálom, ezért most rendeltem egyet. Ezen kívül van egy anyagbalzsam, bele nyomtam véletlenül a végét. De jó illata van, ilyen sárga dinnye illatú, azt hiszem. Ezen kívül van egy, hát nem is tudom minek nevezzem, egy ilyen gél, mutatom nektek. Amivel, hogyha elkenjük a szánkra, vagy az arcunkra, vagy netán a szemhéjunkra, a bőr pH-jával kapcsolatba lép, és akkor úgy színeződik el. Most egy ilyennel van kifestve a szám. Pontosabban egy ilyen színtelen gélt kentem rá, és látjátok, ilyen rózsaszínes, pirosas színe lett. Ez egy szájöblítő folyadék, ugye? Nagyon jó mentolos íze van, szeretem. És akkor itt egy egész termékcsaládot mutatok nektek. Ez egy
maszk, hajmaszk, hidratáló hajmaszk. Ez hozzá egy hidratálós sampon. Ez pedig egy hidratáló spré. A sprét már használtam, nagyon jó, ugye nekem muszáj, mert nézzétek, hosszú a hajam is, nagyon kiszárad, már a koromnál fogva is, és azért muszáj valamivel hidratálni. Ezt már többször használtam, nagyon jó, utána nagyon könnyen tudom kifésülni, és egészségesebb is lesz a hajam utána. Szóval ezek ilyen hidratáló termékek. És akkor most jönnek a háztartási termékek. Ez egy monitortisztító. Ezt nagyon szeretem, már nagyon sokat rendeltem belőle. Ez egy ablaktisztító kendő. Nagyon-nagyon sokszor tisztítom vele az ablakot. Nagyon egyszerű, imádom. Van egyébként ugyanilyen csomagolásban a általános háztartási kendő is, az most van itthon, azt nem rendeltem. Ezt is nagyon szeretem, ezt is rendeltem már többször. A lépcsőházban is szoktam ablakot tisztítani. Egy 4 emeletesben lakunk, és akkor itt időközönként megtisztítom az ablakot, és ez egy páramentesítő. Azoknak is ajánlom ezt az ablaktisztítót, akik kocsival járnak, ugye, és bepárásodik az ablak. Mindenképpen ajánlom, hogy legyen egy a kocsiba is. Ezt a terméket még nem használtam, viszont a lányom már igen, mert neki vannak pici babái. És ez egy gyermekruhákhoz való folttisztító. Gondoltam, hogy gyermekruhákhoz jó, akkor talán itthon én is hasznát veszem, nem csak a gyermekruháknál, hanem egyéb fehér termékeknél is, ami néha foltos lesz, mondjuk asztalterítő, vagy ilyesmit, megpróbálom kitisztítani vele, még nem ismerem. Ezen kívül van benne egy katalógus, ugye ez a fél éves katalógus, tudjátok, hogy most már csak 2-szer van egy évben nyomtatott katalógus, és akkor 3 hetente megvan online katalógus. Ezen kívül, ami még volt benne, azt mindjárt előveszem, mert az ágyra letettem, ki is bontottam, először a dobozt mutatom meg nektek. Ez egy powerbank. Ezt a Mihi-től kaptam ajándékba. Látjátok, rajta is van a Mihi logó. Itt kell bekapcsolni. Látjátok, virágít. Nagyon örültem neki, mert éppen szándékoztam venni, mert mikor elutazunk valahol, bizony nagyon jó lenne egy powerbankom. És már többször nézegettem az üzletekben, nem vettem, hát most már nem is veszek, mert most kaptam egyet, és ez egy nagy teljesítményű. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm. Ennyi lett volna a sok termék, amit rendeltem, és ha tetszett, akkor kövess be. Majd jövök termékvideókkal is, amint az időm engedi, fogok termékekről is videót készíteni. Szia! Köszi, hogy követsz!